Ha kertet építene, dísznövényeket szeretne, vagy egy nyári, két nyári és évelő növényeket vásárolna, akkor Tolna megye legnagyobb gyümölcsfa forgalmazója továbbra is széles választékkal várja minden kedves régi és új vásárlóját. Velünk most már nem csupán kertjét díszítheti, bővítheti növényekkel, ugyanis megnyitottuk virágszalonunkat, vágott és cserepes növények mellett kínálunk kiegészítőket és ajándéktárgyakat is. Elindítottuk a kreatív Csináld magad mozgalmat, így tapasztalt, precíz és kedves virágkötőink szakmai segítségével akár ön is elkészítheti saját vagy ajándékcsokrát. Mindezeken felül vállaljuk céges és családi rendezvények virágosítását, díszítését. Adja le rendelését nálunk, mi elkészítjük meseszép esküvői csokrát, vagy éppen a végső tiszteletet kifejező sírcsokrokat, koszorúkat. Ha kertépítés vagy virágvásárlás, keressen minket a Volkswagen autószalonnal szemben, a Deltánál.